Koncertekkel, kiállítással és tribünnel népszerűsítették az őssejtdonorság fontosságát. Tóth Demek Melinda, a szervezet alapítója, néhány éve maga is megküzdött a leukémiával, rajta is az őssejtekkel való terápia segített. Donorra nagyon sokra van szükség, Szerbiának 9000 van, ami borzasztóan kevés. Szabadkának a mai napig 76 volt. Dr. Pásztor Bálint, a Szabadkai Városi Képviselőtestület elnöke teljes mellszélességgel kiállt az ügy mellett. Azt mondta, reméli segíthet abban, hogy minél több emberhez eljusson az információ. Én úgy tudtam ebben segíteni, meg mi mindannyian közösen úgy tudunk ebben segíteni, hogy beszélünk erről a betegségről, és arról, hogy ez ugyan egy halálos betegség, de legyőzhető. A Leuka Egyesület vezetőinek a példája is azt bizonyítja, hogy ez egy legyőzhető betegség, de ehhez őssejtdonorokra van szükség. Voltak, akik a közösségi oldalról szereztek hírt az akcióról. Na žalost imamo okruženje osoba koja boluje od leukemije i eto to me potaklo da se pridružim. A donorok egy injekciót kapnak, és pár perc alatt véget ér a beavatkozás. Egyáltalán nem komplikált procedúra. Sokakat csak regisztráltak az adatbázisba. A Pannon televízióban láttam, ha jól tudom, ha jól emlékszem, és úgy döntöttem, hogy embertársainknak, hogyha szüksége van arra, hogy ilyen módon aktivizáljuk magunkat, mi, akik szerencsére ugye egészségesek vagyunk, akkor egy ilyen egyszerű lépést miért ne tennék meg, és miért ne venném a fáradtságot. Ezen kívül még 5 ilyen jótékonysági rendezvényt szerveznek majd különböző városokban. A Jóság Gyógyít akció keretében Palicson pénteken 51 donort regisztráltak.